Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Ez egy mini bevásárlós sorozat első két kockája. Nálam ma október 20-a van, egészen pontosan péntek, délután 5 óra, és ezzel kezdetét veszi ez a kis rész. Mostanában nagyon rákaptunk erre a heti bevásárlásokra, azért nem láthattok nagy bevásárlást, mert egyszerűbb hetente kevesebbet költeni, mint egyszerre sokat, és hát mindig frissebb ugye így a gyümölcs is, a zöldség is, úgyhogy ma is ezzel indítjuk ezt a kis részt. Párom a Tesco-ban van, ajándékot vesz, hétvégén megyünk vendégségbe, és azon kívül még felírtam neki egy pár dolgot, ami kell, például kenyér, ketchup, felvágott virsli, kifli, csemegeuborka, tej, tojás. Úgyhogy ha hazajött, akkor meg is mutatom nektek, hogy mit sikerült vennie. Párom megérkezett a Tesco-ból, 24 000 forintot költött, nincs meg a blokk, de ebben benne van az ajándékok, ami ilyen csóki, bombon, kávé, azok nincsenek itt, illetve ami még nincs itt, az Bueno, egyet most esznek a gyerekek, és nem tudom semminek az árát, úgyhogy most megmutatom, és majd mire ez a videó feltöltésre kerül, addigra megpróbálom megkeresni, és a zöldség, gyümölcsök, meg úgy nagyjából mindennek az árát, ami olyan fontosabb, leírom. Úgyhogy nézzük is, felkapcsolom a fényt, azt mondja, jött haza egy hagymás tejfölös csió, egy másik fajta csió, egy tej, 2 szalvéta, 2 zsebkendő, egy fogkrém, a macskáknak ez az alutasakos Friskies, nem tudom hány darab van benne, 12, akkor egy paradicsompüré, egy cukor, egy olaj, egy ketchup, mert kifogytunk, egy tósztkenyér, egy salátakeverék, egy rege uborka saláta, jaj, ezt nagyon-nagyon szeretjük, nagyon fincsi, egy sima csemegeuborka, a Buenót azt mondtam, és akkor majd itt látjátok kiírva paprika, mennyit vett, mennyi volt kilója, mennyibe került, alma, ez jó sok, gyerekek imádják az almát meg a körtét, úgyhogy szerintem ez ilyen 2-3 nap és elfogy, hát napi ilyen 4-5 almát esznek, már mindketten, úgyhogy itt pedig paradicsom, de már mondtam neki ne vegyen, mert nincs íze. Na mindegy, hozott egy jó nagy vastag kígyóborkát, ennek is láthatjátok majd kiírva az árát, egy pár szem krumpli, ugye hétfő október 23, hát tanításmentes nap, munkaszüneti nap, és biztos, hogy tarja lesz krumplival. Egy ilyen saláta, és szerintem mindent elmondtam. Ja, dehogy mondtam, hát még egy pár felvágott. Kométa szalámi, privát hús vastagkolbász mix, privát hús kaposvár és paprikás vastagkolbász. Ennyi volt a mai kis hétvégi bevásárlás, ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor jövök ebben a részben. Hát sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit. Ma október 25 van, szerda, nem sokára 9:10, és ma újra elindulok boltozni. Nem egyedül Vivikével megyek, ma nincs oviba, és hát hova megyünk? Igazából szerintem a Pepco-ba megyünk először Halloween-i jelmezt venni, ami egyébként kimerül egy fekete leggingsbe, egy fekete tűrszoknyába és egy fekete felsőbe. Szerintem kitaláljátok, hogy minek öltözik idén, mert hogy egyébként még egyszer nem öltözött be Halloweenra, mert mindig beteg volt, és egyébként a héten is itthon van. De már jön ki a betegségből, helyette most én betegedtem le, na ez van, de mire jön a buli, addigra meggyógyul, úgyhogy erre veszünk most egy ilyen Wednesday-es, hát jelmezszerűséget, igazából mi rakjuk össze, és ha már ott vagyunk, akkor bevásárolunk, nagyon-nagyon ki vagyunk fogyva, és jövő héten ugye jön majdnem azt mondtam, a téli szünet, őszi szünet is, szóval igazából 10 napig itthon lesznek a gyerekek, meg már itthon van Vivike, szóval rengeteg főznivalót kell venni, és ugye most nem főzhetek nekik paradicsomos tésztát, meg nem tudom mit, mert nem eszik meg, úgyhogy főleg húst fogok venni. A zöldséggyümölcs az van itthon, tejtermék sincs itthon, felvágott, sőt még kenyér sincs itthon, úgyhogy eléggé be kell tárazni, de nem úgy, hogy ilyen púpos kosárral, tehát nem ilyen 50-60 ezreket, hanem úgy gondoltam, hogy a mai nap kb. 20 000 forintot szeretnék költeni, remélem bele fogok férni a keretbe. Úgyhogy ennyi, ha hazajöttünk, akkor megmutatom nektek, hogy miket sikerült venni, bár szerintem így sokkal több mindent veszünk meg, mint amúgy. Úgyhogy ha van kedvetek, akkor maradjatok még itt velem. Sziasztok mindenkinek! Hazérkeztünk ebből a
nagy bevásárlásból, mert a 20 000 forint helyett bőven többet hagytunk ott, de igazából megmondom őszintén, hogy nem bánom, mert legalább egy hétig vagy másfél hétig nem kell boltba mennem, ami azt jelenti, hogy az őszi szünetre főznivalók lesznek, és csak a kenyeret, felvágottat, zöldséget és gyümölcsöt kell pótolni. Legelőször is a Pepco-ba voltunk, úgyhogy azzal fogok kezdeni, az egy másik asztalon lesz, nem akartam ide rakni a kajához. Ja, egyébként egy kis story time, 10 órakor indultunk, és fél egykor értünk haza, úgyhogy Vivikét nagyon megdicsérem, mert ő imád vásárolni, imád nézegetni, tök mindegy, hogy Pepco, Aldi vagy Kik, szereti tologatni a gyerekkosarat is, úgyhogy vele el lehet menni vásárolni. Fél éve még nem igazán szerette, de úgy látszik, hogy megérett rá. Úgyhogy teljesen stresszmentes volt a vásárlás, attól függetlenül, hogy gyerekkel mentem, sőt, tök jól éreztük magunkat, kis csajos program volt. Hát a mai költésem összesen, amit be fogok mutatni, az 47 030 forint. Ebben benne van az Aldi, a Kik és a Pepco, ezen felül még volt egy kis költés, amit nem a videóhoz tartozik, például tankolni voltunk, meg vettünk ebédet. Ezt majd láthatjátok, amiket ettem videóba. Na és akkor nézzük meg szerintem először a Pepco szerzeményeket. Na itt is vagyok, rosszul mondtam, nem csak a Pepco-t nézzük meg, hanem a Kikket is, és akkor majd mondom nektek, hogy mi honnan van, mert most egy kis kavarodás van itt. Szóval legelőször is a Halloween-i jelmezhez vettünk dolgokat, de nyilván ezeket nem csak akkor lehet felvenni, hanem például karácsony ünnepségre vagy fotózásra is. A legelső, amit vettünk, egy 1500 forintos Pepco szoknya Vivikének, tőlszoknya, ilyen csillogós, van alatta egy alsó szoknya, úgyhogy ez lesz a jelmeznek az alsó része. Aztán választott még magának egy ilyen Halloween-es 500 forintos műtincseket. Van rajta szellem, tök, meg boszorkányos is, és akkor ezt is belerakjuk a hajába. Ja, hát még a felsőt, ezt nem is mutattam, szóval ez lesz a felső. Ez 1800 forint volt, ez is ilyen nagyon-nagyon szép kis tüllős, kis ilyen szilveszteri, ünneplős, és akkor ez lesz így egybe a Wednesday ruha, amihez nem találtunk leggingset, csak 134-estől, az ugye neki nagy, úgyhogy a Kikbe mentünk tovább. Szerintem a Pepco-ba valamit még vettünk, szerintem egy színezőt, igen. Ez onnan van a Pepco-ból, bizony-bizony, ami matricás album is. Ezt Vivike választotta, matricázni lehet, meg színezni, és 1000 forintba került, szóval ez volt a Pepco. Na, a Kikben 6650 forint volt a költés, igaz, hogy nincs meg a blog, de mindenen rajta van az ára. Legelőször is választott egy ilyen szövettel befont ceruzát, hát nem tudom, hogy milyen hosszú lesz az élettartama. Egy bogyó is van a tetején, 400 forint volt, illetve van egy 600 forintos Barbie színező, az nincs itt most, Vivike éppen színez, úgyhogy nem tudom nektek megmutatni, illetve ha már ott voltunk, hát akkor mondom, veszek már egy pár pólót magamnak, mert strapára mentek. Ez a klasszikus tínédzser póló, 158, 164, 12-14 évesre való, és hát most már nem olyan olcsók, mert 500 volt eddig, 650, de nekem megérte, vettem egy ilyen rikító rózsaszínt, egy fehéret és egy szürkét, illetve Marcinak vettünk egy tök jó pulcsit, ő ezeket szereti, ezeket a kapucnis, belebújos pulóvereket, és ez extra meleg belül, nem is volt drága, 2800, úgyhogy ennyit vettünk a Kikbe, és akkor megyünk az Aldiba. Mutatom nektek a fűtőt. Főleg ez a gyümölcs részleg, amit mutatok, van körte, szilva, alma, narancs, úgyhogy ebből most nem vettem, mert úgy látom, hogy még van bőven. Hát a zöldség az elég csóri. Paradicsom, paprika és egy darab répa. Van még itt uborka és paradicsom, és egyébként ezek csak savanyúságok, konkrétan üres a hűtő, úgyhogy fel kell tölteni. Na, ide visszatértem ez a kis berendezett stúdióhoz. Vicceltem. Oké, és akkor nézzük is. Néha meg kell állítanom a felvételt, mert nem kapok levegőt és fújom az orromat közben. Szóval, hogy azt kell, hogy mondjam, hogy szerintem tök jól vásároltam, mert azért ebben a 35 000 forintban nem tudom hány kiló hús, várjatok, 4 kiló hús is van, illetve van benne fél kiló szalonna, van egy csomó felvágott is, jó, hát zöldség, gyümölcs éppen, szóval azért ez már úgy egy nagyobb bevásárlásnak számít nálunk, úgyhogy megvettem egy csomó újdonságot, amit én még nem ismertem
hallottam az Aldiból, vagy hát ismertem, csak még nem vettem, nem kóstoltam, és nagyon-nagyon jó akciók voltak. Ugye ma szerda van egyébként, tehát holnap kezdődik az új akció, viszont nagyon sok minden piros címkés volt, és le volt értékelve, meg ami nem volt leértékelve, az is tök jó áron volt, szóval. Amikor a kasszánál húzta le a csaj, akkor már mondtam magamból, hogy ez tuti 50 000 forint lesz, mert ahogy így számolgattam fejbe, de nem, 35 000 lett, és szerintem most már nagyon jónak számít. Konkrétan egy 10-essel fizettem többet, mint amikor annak idején a Lidlbe jártam mondjuk bevásárolni, és most ez félre ne értésessék, nem a Lidl kárára mondom ezt, hanem ezt az inflációra mondom, hogy 3 éve 25-ből púpos volt az asztal, most egy 10-essel több, de azért több mindent vettem, meg másabb dolgokat. Na, és akkor majd a végén berakom a blokkot nektek, úgy látom elütött egy fánkot, azért mínuszolta itt. Volt egy akciós csirkeszárnyunk, abból lejött 265 forint, volt egy gulyásunk, egy marha gulyást, mondom, veszek már egy kis marha húst, olyan régen ettünk, abból is lejött 600 forint, illetve egy különleges levesbetétből jött le 500 forint, akkor volt még, a banánt is elütötte, az nem volt akciós, szóval ezek voltak az ilyen akciósabb dolgok, és akkor megnézzük, hogy mik voltak a legdrágább tételek. Igazából ilyen 200 forinttól ilyen 400-500 forintig voltak. Természetesen a sajt volt a legdrágább, illetve a sajt. És az is csak 1700 forint volt, úgy látom. Ja nem, csirkemell volt még. Nagyon jó áron volt a csirkemell is. 1619 forint volt kilója. Előbb gondoltam, hogy a Coopba veszek, mondom, megnézem az Aldiba, és milyen jól tettem, mert mostanában ilyen 2000-2300 forint körül szokott mozogni, úgyhogy ennyi. A legnagyobb tétel itt még, hát igazából darált hús, hát a húsok voltak a nagyobb tételek. Na nem locsogok, nem fecsegek, megnézzük ezt a kis bevásárlást, és ezt a videót most le fogom zárni, ugyanis hát semmi értelme annak, hogy most itt várjunk még 2 hetet, hogy elmenjek egy nagyobb bevásárlásra, vagy másfél hetet, úgyhogy ma szerda van, és ezt a videót szerintem vasárnap láthatjátok is a csatornámon. Na fordítom a kamerát, és kezdetét veszi ez a kis Aldi haul videó. Na itt is vagyunk, itt van kipakolva az áru, azért jó kis szorosan van kirakva. A dísztök, amit középen láttok, az hétvégén lesz megcsinálva, ugyanis az óvodába vittük volna, de mivel Vivike beteg lett, ezért ránk maradt, de nem baj, ma hétvégén kifaragjuk, úgyhogy ezt most csak ilyen dísz miatt raktam be a videó miatt, egy kis halloweeni hangulat, úgyhogy kezdjük is el, szerintem induljunk bal oldalról. Legelőször is jött haza 2 darab tejcsi, 300 forint volt darabjuk, és jött haza egy kakós csiga, 100 valamennyi volt, nem tudom, ez lesz holnap Viviennek a reggelie, és 200 forint volt egy fánk, 2-t hoztam Marcinak, illetve vettem egy kovászos arató kenyeret, ez is majdnem 600 forintba került a fél kiló, és ide elbújt még az én holnapi reggelim egy mexikói párna, kb. 200 forintba került, azt hiszem. És akkor jönnek szép sorban a húsok. Amit nem vettem, az csirkecomb, mert az van itthon. Nagyjából 1 kiló körülbelül, de lehet, hogy nincs annyi, na mindegy. Szóval a csirkemell 1619 kilója, és ez 1,4 kiló, 2335 forint, ugye ezek mennek a fagyasztóba. Most lepakolok közben. Aztán volt egy akciós csirke szárnyunk, 616 forintba került, és 90 deka, majdnem 1 kiló, szerintem ez jó ár, ez is megy a fagyasztóba. Illetve a darált húsos étel az elég sok lesz mostanában, mert lesz bolonyai, lesz fasír, rakott is, nem tudom, valami lesz, tehát nem akartam csak egy darált húst venni. 900 forint volt a fél kilós, és ebből jött haza 2. Alul lesz a másik, és akkor megláttam ezt a marha gulyás húst, marha lapockából, le volt akciózva, 1400 forintba került a 400 grammos, hát szerintem marha pörköltnek fogom megcsinálni, nem gondolom, hogy gulyáslevesnek, úgyhogy nagyon-nagyon régen ettünk már, és akkor itt jött még haza egy kis kockázott bacon, ha jól emlékszem, 1100 forint volt a fél kiló, ezt mindig szoktam venni ilyen bacont, illetve vettem még egy kis szalonnát, hát ez is tök jó árba volt. Iberico füstölt szalonna, honnan jött ez? Honnan jött ez? Spanyolországból jött, származási helye Spanyolország, a szalonna származási hely, és ez ilyen gourmet, finest cuisine. Na, hát fehér kis szalonna, kis szalcsi, és rögtön egy újdonság, ami olyan akciós volt, hogy féláron volt, hát mondom, akkor
én ezt elhozom. Ez a Mirelit részlegem volt, és hát az a neve, hogy frittata, levesbetét, elvileg 1000 forint lenne ez a 700 g, de ez csak 500 forint, nem tudom, hogy milyen lesz. Én még soha életemben nem is hallottam ilyenről, és nem is ettem. De elvileg ez egy vágott palacsinta jellegű tészta metélő hagymával. Itt írja, hogy a hűtőben kell olvadnia 4-5 órán át. Terítse a felavasztott fritattákat egy zsiradékkal enyhén megkent tepsire. Jó, hát figyeljetek, ez egy levesbetét konkrétan, így néz ki, ahogy a képen néz ki. Én szerintem nem lesz rossz, és úgy látom, hogy 5 csomag van benne, 140 grammosak, tehát akkor ez tök jó, hogy megbontod, és mégsem kell megbontani az egészet. Nagyon-nagyon jól néz ki, majd biztos látjátok, miket ettem videóba. 500 forintért szerintem ajándék volt, és akkor jöjjön még egy kis saláta mix, ezt az egy ilyen zöldségfélét vettem, mert láttátok, hogy van itthon, 300 valamennyibe került. Karalábét vettem hétvégén, vagy valamelyik nap karalábé krémleves lesz, 170 forint volt darabja. 2 kg vöröshagyma, ez ilyen hálós 600-ért, vagy hogyha te szereted magadnak, akkor 500 kilója, úgyhogy ez jobban megérte, illetve Vivike választott banánt, 4 darab banán. Hú, a banán az jó drága volt, mert bio. Na hát, azt nem is vettük észre, hogy bio. Vivika azt mondta, hogy ez a szép anya. 1000 forint volt kilója, ami egyébként most a Tesco-ba 700 körül van a sima banán. És ez 66 deka, hogy ez került 665 forintba, ez a 4 darab banán. Hú, gyerekek, ez nem volt olcsó. Na mindegy, így jártunk most már, ahogy így mondjam. Akkor vettem egy mosogató szivacsot, 10 darabos, meg kifogytam, egy zsebkendőt, és egy pár fűszert. Én igaz, hogy mindig magamnak készítem a pizza fűszert, de mondom, akkor most kipróbáljuk ezt a kotányist, úgyis sokat sütök mostanában pizzát, illetve vettem, ha már ott vagyok, akkor egy gyrosz fűszerkeveréket, és egy fokhagymás sót, mert ez is elfogyott. Aztán jött még haza egy amerikai palacsintapor. Legelőször, amikor próbálkoztam vele, nem sikerült. Nem jól olvastam el, nem jók voltak az arányok. Másodjára már nagyon-nagyon ízlett, és hát legutóbb szerintem 1,5 éve vettem ilyet, vagy lehet, hogy 2 még a Lidlben. Az Aldis még nem kóstoltam, de ez is jó lesz most így az őszi szünetre. Illetve volt ilyen különleges levesbetét, ez az olasz pasta di semola di grano duro, és ez ilyen kis pici alakú durumszáraz tészta, ilyen kis virágminta, úgyhogy levesbe lesz. Van még 10 darab tojás, 600 forint volt, azt hiszem, ha jól emlékszem. Itt szerintem mindent megmutattam. Jött még haza egy ilyen 200 pár forintos uzsonnás tasak, 120 darabos, ugye fagyasztásra, illetve uzsonna elvitelre. Ike választott egy maoamot, ez közös Marcival nekik, illetve ez is újdonság számomra, hogy az Aldiban lehet kapni savanyított káposztát, ami ilyen vákum zacskóban van, és nagyon jó áron van. Ez a fél kiló 350 forint, hogy milyen nem tudom, de képzeljétek el, van lila káposztába is, ami lila káposzta és alma keveréke, úgyhogy tökre örülök, mert például a savanyú káposztát csak én meg párom szeretjük, a lila káposztát meg csak én. Magam miatt nem fogok venni egy 5 kilós káposztát, hogy legyaluljam. Legközelebb majd azt is meg fogom kóstolni. Ugye, ha már Halloween, akkor Halloweeni buli az obiban. Mindenkinek vinni kell valamit, hát akkor mi ezt visszük. Ilyen chips igazából. Finoman fűszerezett burgonya snack, úgyhogy Vivike ezt viszi az óvodába, ezt pedig anya választotta magának. Limitált kiadású mézes kalácsos műzli szelet 140 forint volt. Nem soká meg is fogom menni, mert nem nagyon ebédeltem. Akkor jött még haza 1 kiló Mirelit krumpli, 600 pár forint, 700 körül, és akkor a egyik legolcsóbb virsli füstöltke 200 pár forintba került. Egyébként valamelyik nap vett párom pulyka roppanós virslit, 8 darab volt benne az Aldiban, most akciósan 1100 volt, és 1400-ért vette, azt nem is fogjátok szerintem sehol látni, mert éppen, hogy csak berobogtunk az Aldiba, de hogy konkrétan Marci ette meg az egésszel, úgyhogy fogalmam sincs, hogy milyen ízű volt, nem tudtuk megkóstolni. Füstöltke, 2 csomag, és a szokásos csirkemelshonka, ebből jött 2 csomag, és most nagyon jó áron volt a kokárdás szeletelt szárazkolbász, úgyhogy abból is hoztam 2 csomaggal. 390 forintba került, illetve egy baromfi szeletet, azaz parizet, 150 grammosat, és akkor jött egy pár fagyasztott termék, ilyen például a borsó, ez is jó árban volt, ez 450 grammos, 300 forint volt, úgyhogy teljesen megérte, illetve soha életemben nem ettem még fagyasztott babot. Én nem tudom, hogy ezt meddig kell főzni, ja, 5 percig, szuper. Most gondolkoztam én, hogy vettem
konzervest is? Akkor azt is vettem. Akkor nem szóltam semmit, mindjárt mondom az árát. 639 forint volt a fél kiló, és hát igen, előbb ezt vettem ki, és elfelejtettem szerintem, hogy vettem, és ezért vettem egy konzervbabot is. Mindegy. Ez áll a fagyasztóba. Szokásos karfia, brokkoli keverék, amiből lehet csinálni párolt zöldséget, vagy levest. Ki mit szeretne, esetleg kivenni, kirántani, mert én azt is szoktam. Nézem a blokkot, és most látom, hogy a banánnál volt egy ilyen sztornózás, és rosszul mondtam, mert a hölgy biobanánnak ütötte be, de nem biobanán volt, hanem sima banán, és így csak nem 1000 forint volt kilója, hanem 685 és 455 forintba került, úgyhogy már most itt javítom a hülyeséget, amit mondtam, de én is csak most láttam. Na, karfia brokkoli mix, közben ez is meg lett, 600 forintba került, és akkor jött még haza egy leveles tészta, van ugye lightos, meg sima, most majd akarok majd valamit beletölteni, akár édeset, akár sósat. Spagetti tészta jött még, ez akciós volt, és mikor akciós, akkor én mindig veszek, mert ugye nálunk ez fogy a legjobban. Illetve vettem egy szarvacskát, hogy nem mindig spagetti tésztát együnk, az 450 forintba került. Jött még haza, hát tea, ez ilyen 600 forint körül volt, nem ismerem, friss narancs és gyümölcs tea. Nagyon sokat teázunk mostanában, hogy nem tudom hány darab van benne, 20 darab, úgy látom. Egy toastkenyér, ez semmi extra, 300 pár forint. A feta utánzott, ez a krémfehér sajt, 500 forint. Jött haza ez a kis mini joghurt, amit Vivike szokott enni, Jippy vagy Jippy, Roke, Sherry, egy szívósat, egy popsitörlőt hoztam még, és hát a sajt az nagyon jó áron volt, egyébként ez volt a legdrágább tétel. Kőrösi sajt 1690 forint volt kilója, előbb gondolkoztam is, hogy még egyet berakok a kosárba, és akkor jött még, igen, ez a másik bab volt, ez 400 grammos, ez vörös bab, konzerv, ja, egy kis ugrás, spagetti, 400 forint volt most a fél kilós akciósan. Na, hát a vörös bab az 379 forint volt a 400 g, úgyhogy ez elvileg jobban megéri, mint a fagyasztott társa. Jött még haza két ilyen habos csoki puding a gyerekeknek, elbújt még egy paradicsompüré, ez is 200 valamennyi volt akciósan, és hát ez a lencse, én ezt annyira szeretem, ezt a lencsét, annyira finom, ez már meg van főzve, fogyasztásra kész, nem kell vele kilódni, csak ugye át kell szűrni, le kell szűrni a levét, és jött még haza 600 valahány forintért egy hamburgeres ízesítésű meleg szendvicskrém, van pizzás, van mexikói, én egyiket se kóstoltam még szerintem, úgyhogy egy ilyet hoztam, és jött haza egy pár tejtermék, például vajkrém, Natur, ez is elég jó árban volt, hát veszek meg, de nem találom az árát. Viszont alatta van egy ömlesztett sajt cikk, ez 400 forintba került, a Natur joghurt vödrös, ez ugye mindig nagyon jó árban van. Egyelőre a joghurtnak se találom az árát, de a tejfölét megtaláltam, vödrös tejföl, ami alatta van, 12%, 850 g és 840 forintba került. Jó, hát háromszor is átnéztem a blokkot, nem tudom, a Natur joghurt hova tűnt, nem találom, de itt van, és nem tudom megmondani nektek az árát. Egy Oreo utánzatot, ez is majdnem 500 forint, de nem volt annyi. Buenók 200 forint volt darabjuk, abból jött 2, Natur szendvicskrém 200 forint, illetve mondom, veszek már egy ilyen vagdaltot. Csontokról megharinkusan lefejtett baromfiús és sertős hússal készült konzerv. Jó lesz, én szeretem az ilyet is, és akkor hoztam még egy Miralit krumplit, azt szerintem mondtam 700 forint körül volt 1 kiló, egy csomag popcornt, amiben 3 darab van vajas ízben. Jó áron volt a jutúró, 1000 éve nem ettem kapros jutúrós nokedlit, úgyhogy majd ezt is szeretnék készíteni a napokban. Aztán jött haza egy soványkrém, sovány krém tehintúró. Na, a vajkrémet megtaláltam, az 460 forint volt, nem tudom, hogy mondtam-e. És itt van a túró, mindjárt keresem az árát. Nagyon jó áron volt, 370 forint volt ez a fél kiló, de ez nem teljesen olyan, mint a túró. Tehát nem ilyen rögös az állaga, szóval, de mi ezt is nagyon szeretjük. A rudik is akciósak voltak, ebből jött 2 csomag, 400 forintosak voltak. Hoztam egy ilyen olcsó margarint 350-ért, illetve hát ilyen csidár sajtszerűséget, 15 szelet van benne, soha nem ettem még ilyen napka sajtot, vagyis hát ettem már életemben, de nem szoktam menni, de most valahogy úgy megtetszett. 639 forintba került ez a kis negyed kiló, úgyhogy nem is volt drága, és szerintem, ha jól látom, én most itt
itt mindent megmutattam. Na, hát nem maradt ki semmi, úgy látom, úgyhogy most be van vásárolva bőven. Mindjárt elpakolok, és aztán megmutatom nektek, hogy mennyit jelentett ez a kis vásárlás a hűtőben, úgyhogy nem menjetek sehová, mindjárt jövök. Visszatértem, képzeljétek el, mondom, megbontom már ezt a limitált kiadású mézes kalácsos műzdit. Isteni, kóstoljátok meg! Na nézzük meg a hűtőt. Fentről lefele bekerültek a vödrös barátok, itt vannak a kencék, ebédmaradvány, joghurt, szalonna. Valaki írt a múltkor, Zsuzsa, azt hiszem, hogy mert nekem úgy nem ízlik, ha le van fagyasztva és nyers. Azt mondta, hogy süssem ki, és úgy fagyasszam, úgy még nem próbáltam. Leveles tészta, itt vannak a felvágottak, margarinok, az ilyen túró, stb. Sajt, szalonna. Ja, a nagy sajt azt majd le lesz fagyasztva. Már azzal nem akartam húzni ezt a videót. Savanyúságok, bekerült a banán, egy már el is fogyott belőle közben. És akkor közben én még találtam itthon olajbogyót is, úgyhogy ide beraktam a zöldségeket. Ide bekerültek a húsok, és sajnos a csirkeszárnyat ki kellett dobnom. Holnapi lejáratú volt, de gyerekek, olyan büdös volt, ahogy kibontottam a vákuumzacskót, hogy kuka, úgyhogy 700 forint kárba veszett. Na hát több is veszett már Budánál, úgyhogy csirkeszárny az most nem lesz. Ezekben vannak a csirkemellek, ezt a 1,5 kilót 4 részre szedtem. Kenyereket is lefagyasztottam nagy részét. Egyébként van még itthon tarja, hétvégén az lesz, meg van még csirkecomb, és akkor bekerült így dobozostól ez a 3 kis hús, mert ezek ilyen fél kilósak, ez nem mit osszak, mit szorozzak. Van még itthon egy májos hurka is, meg csontos hús. Középső szekcióba került a levesbetét. Ebbe egyébként vagyis dobozba petrezselyem van, paradicsomos káposzta főzelés, sima káposzta még lefagyasztva, petrezselyem, ugye ide került a frittetta, sült krumpli, van még zöld babom, akkor itt van a karfia brokkoli keverék, hátul még egy adag petrezselyem zöld. Hát az utolsóban is zöldségek vannak, van még ez annyira nem szerető típus, melyik ez? Ilyen zöldségek vannak benne, penis zöldségek, sütőtök, ide bekerült a bab, meg a borsó, van még zellerzöld, és akkor ide beraktam még azokat, amiket most vettem. Ezeket a hamburgeres, meg konzerves dolgokat, úgyhogy ennyi. Na, én nagyon remélem, hogy a mikrofonban nem smurdált bele a pulcsim, mert fáztam, fel kellett vennem közben. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, aki eddig kitartott és itt maradt velem ebben a videóban. Hát a csirkeszárnnyal sajnos így jártam, nem fogom visszavinni, ha valaki mondja, hogy miért nem viszem vissza. Na hát itt is vagyok, a mikrofon már csak dísznek van, mert hogy mondom, akkor folytatom ezt a videót, lezárom, és hát visszanéztem, és ugyanolyan a hang, mint mikrofon nélkül, mert ha kiderült, hogy az adapter is le tud merülni, és lemerült az adapter, szóval nem tudom mikor merült le, de az is lehet, hogy az egész videó alatt már le volt merülve, mert én a múltkor csak a mikrofont töltöttem föl, úgyhogy sajnos ezt már most nem tudom nektek újra felvenni, de hát köszönöm szépen annak, aki itt volt, és remélem tetszett nektek ez a videó. Ha igen, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. A videó végén majd berakom a szétszakadt blokkot, és hát kitartást kívánok mindenkinek, és jó pihenést az őszi szünetre. Ugye hétfőtől őszi szünet van, és hát kellemes november kezdés mindenkinek, legyen szerencsés a hónapja. Ennyi lettem volna mára, lehet, hogy sok is voltam. Azt nem tudom, hogy elmondtam el, hogy sajnálom amúgy, hogy a csirkeszárnyat ki kellett dobni, mert hogy büdös volt a hús, és vissza lehetett volna vinni éppen, ha annyira akarom. Az a 600 forint, na annyi. Többe kerül nekem a benzin oda-vissza, meg nyilván most 2 gyerekkel nem fogok visszavinni azt a nem tudom hány gram, hány deka büdös csirkeszárnyat, főleg úgy, hogy már meg is bontottam, tehát hogy jött nekem. Na, mindegy. Hát ez van. Ez van. Igen, vigyázni kell ezekkel a leértékelt húsokkal. Még szerencse, hogy kibontottam, és nem úgy egybe fagyasztottam le, ugye? Nem fecsegek, nem locsogok. Videó a blokk végén. Legyen szép napotok. Sziasztok!